Jó, te kezdem. Én kezdem! Na. Én vagyok Uni. Miau. Én vagyok Sebi. Miau. És ez itt a Csöves Stúdió. Miau. Hello mindenkinek! Mit fogunk csinálni? Minecraftozni. Uni fogja irányítani a billentyűzetet, igen. Sebi meg az egért. Hú, de nubok vagyunk ebben. Na, mennyi? Ott a fa. Ja, amúgy hardcore. Ott a... Vágjad. Vedd föl. Jó. Craftolj. Várj, ezt nekem kell. Nézek. Ja, ups! Nyomj egy shiftet. Ez az. Tényleg. Csinál botot. De ezt nem itt kell. De itt is lehet. De nem itt akartam. Ez eddig nehéz. Ha tudnák craftolni, persze. Menjünk bányászni. Wow! Kőkorszaki előrejelzés, vagy mi ez? Wow! Előrejelzés, igen. Érte? Vagy mi ez? Nem értes. Achievement, vagy... Ne De ne menj előre! Hallod, mit csinálsz? De te mit csinálsz, brószkim? Bro, te irányítod az egeret. Nagyon szarul csinálod. De miért lefele ások? Mert hova ássak, anyád? Semkes közöket. A legfontosabb. Utána jöhet a második fontos. Egy kapa. Tung, száhús. Most mi kell? Üssed ki. Ja, kajak ilyenkor izé kell. Minek hívják azt? Iron. Vas. Yes sir. Most oda vissza. You know I'm no Hungarian. And I don't know. De ne ugráljál. Úristen! Meghal a PC. Oh my PC! Azt a fura. Te soha hangos lett a gép. Oh my PC. De várj, állj meg! Lejjebb húzzuk egy kicsit a... Minden. Izé, escape-et nyom meg. Oh my PC! Kéne vas. Mennyi vasért? Tessék egy barangot. Merre menjek? Ott átmegyek. Hogy átcsusszantam. Jújjújjúj. Majdnem beleestél. Ott menjünk arra. Sheep. De ugor ilyenkor. My PC. Látod? Nagyon jó. Figyelj, már csak egy kell. No, craftoljunk ágyikót. Fehér, de nekem más színű kell, szedjünk már ezért. Várjál, rakd már, figyelj. Mit csinálsz te? Ki akartam sütni az de kell még kő. Ugorj bele. De most mit röhögsz? Ennyire szar vagyok. Menj már! Ott a kell, mit csinálsz? De fődet ások még mindig. Menj már! Tényleg. Te irányítasz, nem én. Jó vannak, te anyja szomorú. Bőr, patapim. Menj már föl! Te azt mondja, te bölcs, azt sem tudom, mit akarsz. Hát de szerinted mit akarok, amikor nézek a falnak, te meg mész előre? Ásni? Az utat? Igen. Sütünk. Jézus faszó! Ez így nehéz amúgy. Igen! Na, üssed már ki. Mit? Kemencét meg a craftot tényleg. Menj már oda érte! Az is tehát a kult volt nyomtam. Miért a csákánya akar? Mert én most ezt így akarom. Miért szólsz bele? Azt dob ki most rögtön. Azt Ctrl-Q. Az Shift. De tényleg. Ctrl. Hát tényleg az van. Ültessünk fát.
Ütes fát. Építsünk házat? Vagy egy nem, ilyen nem multikátikumú? Kutyák. Nehogy meg... Ja, már én ütök, jó. Nehogy meg! Fuss! Ugrálj, fuss! Jön. Nem tudom. Mondd már meg! Mit csinálsz? Azaz. Fasza. Fasza. Itt egy bal... Az- Ez nem, ez víz. Ez De honnan láttad te, hogy az víz? mert víz van benne. Igen! Azt megöljük. My PC. De hova ütsz? Vagy hova mész? Vagy hova ugrasz? Na. Igen! Szedjünk majd az ablakunknak szenet. Szedjük szenet, vagy minek hívják ezt? Állj már meg! Szedjünk szenet. Menj már oda! Te le is veszed Azt a... tudom, mit akarsz. Hát de szerinted mit akarok? Te velem én ne veszek egyet. Igen! Imádkozz. Figyelj! Ups! Építs. Kutyát. Wow! Bad Wars! Ott a síp. Hol a síp? Ott a síp. Öljünk sípet! Nehogy megüsd. Vagy nehogy oda menj. Nehogy megüsd! Fuss! Ugrálj, fuss! Nem ütjük meg. Ja? Na, menj oda. Nem ütjük meg, tudod, nem ütjük meg. De bro, együttésből meghal. Na, Kézősed. az mi? Oda lenes! Várja, eszünk gyorsan. De ott olyat szedjünk, azt a feketét. Menj már vissza, ott is van. De nem azt mondtam, hogy menj ki, hanem szedjünk olyan feketét. Tudom. Nem baj, rámegyünk. Rárássolunk. Olyan feketét. No, ne menj előre. De mondtam, hogy ne menj előre. Hát leesünk. Amúgy tesó, itt is van ilyen fekete. Ide építsünk át. Zuzikővel. Ez macskakő. Milyen macskakő? Macskakő. Zuzikő, mert zuzotkő. Kéne a Vein Miner. Menj már oda! Aludjunk. Chicken banana. Hú, de jó vagy! Ez az huni. Chicken, banán. A fasz csinálsz? Leszedem a csirkét! Öld meg! Öld már meg! Na végre. Hova mész? Nagyon bénák vagyunk. Így elég nehéz játszani. Amúgy én mondom, hogy öld már meg, de amúgy nálam van az egér. Ezt az ovart már megint dobjuk már ki. Kontroll. Hogy megtanulta a kicsike? Próma, megint van nálunk 3 avar, érted? Egyet ütök ki, az 3-at dob. Gombát ülten is, gombalát. Mi? Gombalát ülten. Mit ütessünk? Gombát! Milyen gomb? Ott a inventoringba. De 8-ot nyomtál, tesó, Windows gombot. Hova rakja? Ettem lesz. Nőj alám gomba! Menjünk izéni, hajózni, hajó. Mi? De bro, mit csinálsz? Mi? Kedvencem az, hogy karddal amúgy gyorsabban kiütöd azt. My PC. A tölgyfacsónakot karddal egyből ütöd ki. Úramisten, hogy lehetsz ilyen Te mozgatod az eget, azt arra felmegyek. Megvan. Ugorj egyet. Ja, oda nem lehet lerakni. Hova esel? Ja, amúgy igen.
Nem akarok Oh my osztozni PC. által senkinek. Jó. Azoktól szerintem fél. Mennyire. Először csak 3 csontvázat láttam. Menj már! Hova mész? Vigyázz, zombi. Challenge. Biztos, hogy nem. Ne. Megfordul meg. Meg fogsz ölni. Nem fogok De meg. bro! Nem fogok. Hogy nem. Meg fogok halni, nagyon meg. Úristen! Jó, ennyi volt. Köszönöm szépen, hogy... köszönök minden cső.